Na, sziasztok, és üdvözöllek titeket újra a csatornámon, mégpedig Vietnámból jelentkezem most nektek. Igen, tudom, kitettem a heti vlogot, és rám másfél napra rá már Vietnámból jelentkezek nektek. Most vagyok életemben először is, és már be is vesszük a várost, mert este 9 van, és menjünk vacsorázni. Elvileg egy olyan utcára, ahol zene van, meg ilyen street food kaják, meg mit tudom én. Elvileg nagyon jó a vietnámi kaja, mondjuk én szeretem. Szóval ezt fogjuk csinálni ma, holnap meg egy túrát fogunk csinálni, ha minden igaz. Remélem, hogy jó lesz, szóval tartsatok velem! Ha tetszik nektek ez a videó, akkor kérek szépen egy lájkot és egy feliratkozást, és fedezzük fel együtt! Szép jó reggelt! Most menjünk a hajótúrára, illetve a boat tripre. Azt hiszem ebéd is benne van a túrában. Nem tudom hányan fogunk összegyűlni, elvileg heten, szóval nagyon izgalmas. Tegnap nagyon jó volt a buli, vagy láthattátok. Várjatok! Ground floor. Igen, de itt semmi extra. Kicsit fura volt, hogy ott a táncosok kívül táncolnak, meg ilyesmi, meg az sok, hát, hogy mondjam, prostituáltat láttunk, de az lehet, hogy itt normális, nem tudom, mindegy, az jó napunk volt, ezt hazajöttem, finomat kajáltunk, és most megyünk. Megérkeztünk, elég hosszú volt az út, 2 óra, és most menjünk egy szigetre, ott töltünk el 4 órát, majd látjátok a programokat, mert pontosan így nem mondta el a hölgy, egy lányjal vagyunk, amúgy Jane-nek hívják, nagyon cuki, beszél angolul, tehát minden jó, és igen, pontosan nem mondta el a programot, hogy miket fogunk csinálni, de nagyon izgatott vagyok, és végül 6-an lettünk, mert egy lány tegnap tovább maradt a buliba, vagy hát ott azon az utcán, ahol voltunk, ahol voltak a bárok, és kajáltunk, de ja, tehát ő nem jött, nem tudott fölkelni, de 6-an végül itt vagyunk. Úristen, nézzétek, kaptunk egy ilyen helyi kalapot ajándékba a turgájunktól. Tök aranyos! She's so cute, oh my god! Hey, Kiwi! What is this girl? Pineapple. Ah, pineapple. Jó, ananász. És dragon fruit. Look at my beautiful ladies today. All over the world.
the Hollywood star over there. Serbian beauty. Think they can change flavor in your mouth and try the sweet last. Normally pineapple tea, dragon fruit tea, watermelon tea, taro tea, and kiwi tea, something like that. But it's up to you. Normally we do the circle like this, but it's up to you. Okay, enjoy it. Thank you. Na itt ez a helyi kiwi, és így néz ki, és nem savanyú, hanem édes, nagyon érdekes. Erről a Unicorn Islandről van. Na itt vagyunk a Coconut Farmon, először ugye leütöttük a kis kokonatunkat, aztán most felvágta nekünk a hölgy, itt van, és itt vágja, megmutatom, és ezt kaptam én, és iszonyú finom, és itt isszuk. Oh, nagyon-nagyon finom. Már ettünk gyümölcsöket, ugye leszedtünk kokonatot, kókuszt, és ittunk belőle, iszonyú finom volt az íze amúgy. Nem is édes, nem is ilyen savanyú, hanem így pontyú. Amúgy azt szerettem volna mondani, hogy egy csomó érdekességet mondott a Jay. Például, hogy 4 állatot tartanak így számon, mondjuk, a unicorn, ami a unicorn is, ami a szerencsének a jelképe, akkor a teknős, ami a hosszú élet, akkor a sárkány, ami az erő, és a, mi volt az utolsó, és a főnix, madár, az meg a szépségnek a jelképe, és itt 4 szigetnek ez a neve, Unicorn, Turtle, Dragon és Phoenix, és ma, mi most a Unicornon vagyunk, és még a Phoenixre fogunk átmenni. Ezt a kettőt nézzük meg ma. Szóval nagyon érdekes. Ó, annyira jó ez a túra, imádom az ilyen kulturális túrákat, hogy tényleg betekintést nyersz, hogy milyen a helyi élet, helyi szokás, helyi minden, imádom. És itt van a fán helyi krumpli. Longan fruit. No, sure. We don't lychee? Lychee? Lychee, yes.
Longan is the family of the lychee. So around here we have a lot of longan farms. So it's really good for bee and drill honey. So please, give me your finger. I wanna try. Please ready your camera. Yeah. Mm-hmm. Wait. Are you sure this is safe? Just one, just one. It's amazing. Thank you. Hello. Hello. Sok érdekességet megtudtunk. Iszonyú jó ez a túra, nagyon ajánlom. Szerintem
az összes hotelben csinálnak ilyet, mert egy csomó ilyen más csoportot is látunk, tehát nem csak Krúnak van ez a túra, hanem szerintem Vietnámban jöttük, akkor így ez egy ilyen tényleg híres túra, tehát mindenképpen ajánlom. So if I stay, would you be lying to me? Got away. The memories are a mistake. We can never make it true. Our deception slips right through. What did I do? I must have been so careless. Progress too soon. But you got me so breathless. Can we work it out this time? Though you got money, money on your mind. Szóval most láttuk, ugye kígyóbor, kiveszik a kígyónak a méreg fogát, vagy méreg anyagát, és utána 6 hónaptól 1 évig beleteszik rizsborba, ott áztatják, és utána szervírozzák, vagy lehet inni. Nagyon erős szaga van, és 50%-os alkohol, és ilyen kis üvegekbe skorpiót, meg egy ilyen mini kígyót tesznek, és akkor úgy lehet kapni, ahogy láthattátok az üvegbe. Én nem próbáltam ki, mert ugye én nem iszok alkoholt, de nagyon erős, már az illata is már így beájulsz. Bár nem annyira erős, mint a mi pálinkák, ott az ugye lehet egy házi pálinka 70-80 fokos is talán. És utána meg megnéztük, hogy csinálják az édességeket. Tehát felvágják a kókuszt, ugye ahogy mutattam, felvágják a kókuszt, beleteszik ebbe, kiveszik a kókuszlevet, beleteszik ebbe a gépbe, átmegy rajta, átpréselik a tejet, a kókusztejet, és utána meg abba a keverőbe teszik a kókusztejet, csokit, hozzáad a sugar nélkül persze, cukor nélkül, csokit, még valamilyen levelet, amit ott mutatott, most ennek nem tudom a nevét, és keverik, és akkor 45 perc múlva kijön belőle az édesség, és azt megformázzák,
és akkor rizs papírba teszik vele, és akkor úgy meg lehet enni. És különböző édesítő, ezerféle ízesítésben lehet készíteni, és megvásárolni. Szóval most már ezt is tudjuk Vietnámból, ilyet is megtanultunk. Phoenix Islanden készítik a kókusz kendit. Eljöttünk egy ilyen hasonló hajóval, hogy ha láttátok a bangkoki vlogomat, akkor egy ugyanilyen hajóval eljöttünk ebédelni, mert most fogunk ebédelni, ahogy mondtam nektek, és most várnunk kell, azt mondta Jay, 10 percet. Ki van írva, hogy don't pick fruit. Lehet, hogy nem lehet így megenni, csak ha megvan főzve, nem tudom. És egy nagyon érdekes ilyen fán keresztül jövünk. Imádom ezt a túrát, nagyon-nagyon ajánlom. Le fogom írni a kontaktját a vlogba, a description boxba, a leírásba leírom nektek, hogyha jöttök, akkor ugye nem csak Krúnak van ez a túra, hanem bármi, és megadom a WhatsAppját, a nevét, és akkor gyertek bátran, nem tudom mennyire jöttök Vietnámba, de ha jöttök, akkor ne hagyjátok ki, mert ez nagyon nagy élmény, és ez tök jó tapasztalat. Egy életre megmarad nektek. Úristen, krokodilok! Jó. Ott heverésznek. Jó, nem tudtam, hogy itt vannak, mert mondta, hogy a folyóban nincsenek. Fishing krokodály. Jó. Most egy kicsit így meglepődtem, elnézést. De jó. Várjatok, ezt lefilmezem. Hát ez zseniális. Ezt nézzétek. Itt alszanak. Hája, ott is van még több. Próbálom a telómat nem beledobni, mert azt aztán többet nem tudjuk kivenni. Hát ez zseniális. Nem is mondta, hogy itt láthatunk ilyeneket. Vagy lehet, hogy mondta, csak nem emlékszem. Nem, mintha nem láttam volna már krokodilt életembe. És itt van a... Nagyon kemény. És pihengetnek.
Na, hazaérkeztünk, és elaludtam a buszba, mert már nagyon-nagyon fáradt voltam. De még azt szerettem volna mondani, hogy leírom az Instagramját is a leírásba, és amúgy Jennynek hívták a tour guide-unkat, nem Jaynek, és végig Jay-eztem, de Jennynek hívták. Mert úgy emlékeztem az elején, jó, hogy így 8 órát együtt töltöttünk, szóval úristen, nagyon mindegy, tipikus én. De nem is ez a lényeg, iszonyú jó ez a túra. Ahogy láthattátok, rengeteg mindent megtudsz a kultúrájukról, hogy mit szoktak csinálni, akkor mit, hogyan használnak, mit, hogyan esznek. Amúgy az a terül-terül asztalkám, ott volt fried dried seafooddal, volt elephant ear fish, az volt középen. Megtudtam annak is a nevét, nagyon finom volt. Ilyen tavaszi tekerszerűen csinálták meg nekünk aztán. Akkor kaptunk ilyen palacsinta, de rizs lisztből készül, és bele seafoodot tesznek. Tehát ilyen édes sósan eszik, az is nagyon finom volt. Sima tavaszi tekercs, igen, volt akkor húslevesszerű, persze nem olyan, mint a miénk, de az nagyon-nagyon hasonlított a mi hús, vagy hát így a rendes húslevesre. A miénkre is, meg más, volt egy szlovák lány, ő is azt mondta, hogy nekik is nagyon hasonlít, csak a zöldséget nem főzik meg annyira, de nagyon-nagyon finom volt, tehát borzasztó finomat ettünk. És azt akartam mondani, hogyha észrevettétek, hogy itt rengeteg, ugye, ahogy mondtam, 8 millió motor van, és 11 millióan vannak a városban, Ho Chi Minh város. Tehát ide kb. Ez nagyon menő a motorozás. Ugye valakinek kettő is van, az egyik a randira, a szép, a másik meg munkában, mindennapi dologra. Ezt is mondtam, de nem ez a lényeg, hanem ha láttátok, maszkot hordanak. És nem azért, mert Covid van, ez csak egy mellékes dolog, hanem maszkot hordanak szennyeződés ellen, ugye itt nagyon nagy a szennyeződés, ugye a népesség miatt, mert hogy nagy, illetve szennyeződés, nap, mert nagyon erős a nap, nagyon-nagyon erős a nap itt, tehát hogy védjék az arcukat, illetve, hát ezen besírtam, milyen okosak, hogy itt motorozni 18 éven alatt nem lehet, és a rendőr nem tud megállítani téged egyesével, ezért eltakarják az arcukat, hogy ne vedd észre, ha 18 éven alatti motorozik. Tehát azért is hordanak. Szóval mekkora okosak, vagy nagyon okosak, nekem ez nagyon tetszett, szóval, hogy így nem büntetik meg őket, és rengetegen tudnak akkor így motorozni a városban. Szóval emiatt, a három ok miatt hordanak maszkot. Igen, most már ezt is tudjuk. Na mindegy, vettem amúgy, várjatok, mindjárt megmutatom, hogy mit. Na, 100%-os természetes mézet. Ez nagyon-nagyon finom volt, isteni, és mi szeretjük a férjemmel inni a teát mézzel, meg ő a kávéba teszi, szóval szerettem volna innen vinni magunknak egy ilyet, illetve itt van az a krém, amiről beszél, Royal Jelly Bees krém, amit mézzel össze szoktak keverni, és úgy isznak teát, vagy ugye ezt, amit mondtam, hogy az arcra teszik, és akkor ilyen beauty termékként is használják. Illetve még, hát nem hagyhattam ki, ha már megnéztük, hogy készül a kókusz candy, akkor vettem egy ilyen kókusz, hát ilyen kis édességet. Ja, iszonyú finom amúgy. Igen, hát és ennyi lett volna ez a vietnámi vlog. Remélem, hogy tetszett nektek, remélem, hogy élvezetes volt számotokra is, legalább annyira, mint nekem. Egy borzasztó nagy élmény volt. Pont azt meséltem a többieknek, hogy az egyik legjobb layoverem. Az egyik legjobb layoverem, mert számtalan jó volt, de az egyik legjobb eddig.
mióta cabin crewként dolgozom, szóval nagyon-nagyon-nagyon-nagyon élveztem. Szívből, tényleg szívből ajánlom, ha egyszer erre jártok, akkor tessék ezt megnézni, mert nagyon jó. Vagy kipróbálni, mert nagyon jó. Igen, és ennyi lett volna. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok újra is, ismét. Mindig nagyon hálás vagyok minden nézettségért, kommentért is, ha bármi kérdésetek van, nyugodtan írjatok, nagyon szívesen válaszolok nektek. És találkozunk a legközelebbi videómban. Köszönöm szépen, és millió pusszantást nektek. Sziasztok!